Hogyan lesz ezekből bármi? Bár átvettem a felsőmet, de nem tudlak titeket átverni, ugyanis Botond folytatja a főzést. Yeah, boy. Most is tereg az olaj meg ilyesmi, úgyhogy továbbra is, ha behallatszik, pardon. Most azt fogom nektek megmutatni, hogy hogyan tudjátok összevarni a nagy kockákat. Ennek két fő módja van. Az egyik az egy strapabíró mód, viszont ott nem fog annyira belelapulni a varrás a munkába. Ez javasolt például táskákhoz, nadrágokhoz, vagy bármi olyasmihez, aminek nagyobb terhelést ki kell majd bírni a használat során. Viszont, hogyha pólókat szeretnél a nagy kockából, vagy például párnahúzatot, akkor a második mód lesz az, ami neked a legjobb. Az összevarrást lehet azzal a horgolótűvel is készíteni, amivel a nagy kockákat csináltad, viszont a legjobb eszköz erre a fonalvarró tű. Ezek a tűk sokkal vastagabbak, mint egy hagyományos varró vagy hímző tű. Van belőle mindenféle hegyű fajta, ennek picit hosszabb és hegyesebb, ez így meg van törve, ez pedig egy teljesen átlagos fajta. That's what she said! Vannak különböző lyukméretek is, nekem ez a középső a kedvencem. Ezzel nyilván vastagabb fonalakat nem annyira tudsz jól varni. Szerintem bármelyik fajtát választhatod. Az első mód, amit mutatni fogok, az a strapabíró fajta. Összeilleszted a kettő kockát, és fonalnak nagyjából a háromszorosát szoktam levágni. Belefűzöm a tűmbe, és megkeresem a kettő sarkát. Ezeken csak simán átszúrom a tűt, itt pedig kivezetem, és ide pedig kötök egy csomót. Ezt a kis lelógó részt ugyanúgy eldolgozom, mint ahogy az előző videóban mutattam. Ezt követően ugye itt vannak a szemeid tetején ezek a kis vék, ezekbe kell beleöltenünk. Teljesen egyszerűen csak összeölted őket. Oda-vissza. Egyébként, hogyha félsz attól, hogy elcsúszna a munkád, akkor nyugodtan szemjelölőkkel összeillesztheted őket a varrás elkezdése előtt. És nem fogom ezt végigvarni, mert mindjárt megmutatom a másik módot. Láthatjátok, hogyha kiterítem a munkát, hogy itt azért lesz egy ilyen kis pukli. Szerintem nem annyira zavaró, és tényleg annak érdekében, hogy strapabíróbb legyen a munka, ne nyúljon annyira szét, elfogadható, úgy gondolom. Viszont azért egy pólónál, vagy kardigánnál, vagy egy topnál zavaró lehet, hogy a munkádban vannak ezek a kis bumszlik, és akkor a következtében kicsit ilyen hullámos lesz az egész. Ahhoz, hogy ezt elkerüld, kicsit csalnunk kell a varrásban. A második módja pedig annak, hogy összevart a nagy kockát, ugyanúgy kezdődik, hogy kötsz ide egy csomót, viszont ezután, ahogy itt vannak a kis vék, nem a teljes vén fogod áthúzni, hanem csak az egymáshoz közelebbi oldalán. A lentebb levő hurokba fogsz beleölteni. Itt láthatod ezeket. Ugye itt van a teljes vé, viszont nem így az egészbe, hanem csak a lentibe öltesz bele, felülről, és itt is nem alulról húzod át, hanem felülről öltesz bele. Jön a következő. Itt van a V. Így öltök. Itt is itt van a V. És nem innen alulról szúrom bele a tűt, hanem felülről.
Bár nem vartam túl sokáig, láthatjátok, hogy itt már nincs olyan pukli, ami szokott lenni. Ez így egy sokkal esztétikusabb összevarrási forma. Viszont van plusz egy, amit meg fogok nektek mutatni, azt viszont nem a tűvel, hanem a horgolótűtökkel tudjátok csak megcsinálni. Ez az egyik legidőigényesebb, de szerintem a legszebb módja annak, hogy összeilleszd a munkádat. Itt ugyanúgy megvan a csomónk, és arra kell figyelni, hogy a szál, amivel össze fogjuk majd varni, az ne itt lent legyen, hanem fent, amerre haladsz majd a varrással. Megfogod, mint a horgolásnál, és beleöltesz ugyanúgy felülről a szemekbe. Itt is csinálhatod azt, hogy teljesen a V-be öltesz, itt is felülről bele a V-be, és úgy húzod át. Viszont nekem sokkal jobban tetszik az, amikor, úgy ahogy a második verziónál, csak az alsó szálba öltünk bele, és áthúzzuk a fonalat. Jöhet a következő. Beleöltök az alsó szálba, itt is az alsóba, és áthúzom a fonalat, majd ezen a hurkon is. Jön a következő. Beleöltök, áthúzom a szálat, és ráöltök. Ennél viszont nagyon kell figyelned arra, hogy azért valamennyivel lazábban fogd a szálat, ugyanis ez az összevarrási technika nagyon könnyen tud feszes lenni, és akkor össze fogja húzni a kockákat. Végig is horgoltam, láthatjátok, hogy itt középen lett egy nagyon szép ilyen díszvonala. Remélem, hogy tudtam segíteni ezzel a videóval, és készülnek már otthon a topok, pólók, kardigánok, pulcsik, párnahúzatok, táskák, takarók, ágytakarók, kanapétakarók, autótakarók, bármi. Találkozunk a következő videóban. Sziasztok!